Szia, ne haragudj, nyilatkoznál a DK-TV-nek? Halló, szia, melyik tévének? Ne haragudj. DK-TV. Nálunk ez nincs bekötve, ne haragudj. Melyik szolgáltatótól vagy? DK. DK, igen. Mi a kérdés? DK, Digi. Mi a kérdés? Hogy értékeled a mai napot? Hát én azt mondom, hogy nagyon ködös volt, észak-nyugatról kicsit talán felszakadozik, de amit látjuk, a déli órákban sem nagyon lépi át a 0 fokot. Keleten várható némi hószáringózás, ahogy láttam, úgyhogy nagyjából a mai napot úgy értékelem, igen. Hányan voltak itt a rendezvényen? Itt volt Béla, Lujó, meg az öcsi, ketten itt az uszályon dolgoztunk egész nap. Jó volt, érdekes volt, de most megyünk kajálni. Szuper. És most, ha komolyra fordítjuk a szót, mit tud mondani a mai rendezvényről? Hát ez egy Mikulás futás volt, kedves Órik. Na, számunkra is meglepő, hogy milyen sokan eljöttek erre a jeles eseményre. Tavaly már elindult ez a Fussuk át a teret sorozat, akkor 65-en voltak azon a rendezvényen, ahol a legtöbben voltak, most ezt majdnem 3-szorosával túlléptük, 168-an voltak, ez minden előzetes várakozáson felülmutat. Bízunk benne, hogy jövő héten a Hungaroringen ennek a hát majdnem, hogy a duplájával számolunk, hiszen az egy nagyon különleges helyszín, különleges esemény, és több távon is futhatnak a futók. Mit ajánlasz a futóknak? Milyen cipővel készüljenek a pályára? Hát, ha nedves idő lesz, az intermédiétet ajánlom egyébként, ezt most dobtuk piacra. Ez mindenképp minden évszakra jó, de főleg télen. Mi ennek a kódneve a Nike-n belül? Konkrétan melyik cipő? Én azt mondom, hogy a Pegasus, Vomero azok jó aszfaltfutó cipők, kényelmesek, és a kanyarokban is nagyon jól megkapaszkodik az ideális íven. Tehát ezt mindenképpen tudom ajánlani minden futónak. Nagyon szépen köszönöm, hogy nyilatkozott a DK-TV-nek. Nagyon szívesen, viszonthallásra. Viszonthallásra.